Hello, Keller Richárd vagyok a csehozásmester.com-tól. Ebben a rövid videóban pár tippet szeretnék adni arra vonatkozóan, hogy hogyan szólíts meg nappal a nőket. Azaz sikeres megnyitásokat, amelyeket az utcán, plázában, boltban vagy akár a buszon is tudod használni. A legfontosabb az a kezdeti közeledés. Nem szabad azt hinned, hogy bármit, amit mondasz, számítana, sőt, egyáltalán nem számít. A legfontosabb, 50 különféle szöveget kipróbáltam és teszteltem, és arra jöttem rá, hogy igazából nem az számít, hogy mit mondasz, hanem az, hogy hogyan mondod. Nagyon fontos, hogy sokszor a legegyszerűbbek működnek a legjobban. Mondok majd a végén egy pár példát. Hál' Istennek nem kell olyan túl sok és túl kemény szöveget megtanulni, memorizálni ahhoz, hogy sikeres legyél a nők leszólításában. Mint mondottam, nem az számít, hogy mit is mondasz, hanem az, hogyan is mondod. Milyen a fellépésed, testbeszéd, higgadt, nyugodt testtartás, ez mindenképpen elengedhetetlen, illetve nagyon fontos, hogy ne legyél túl ideges, és ne beszélj túl gyorsan. Inkább lassabban, ami egyfajta rejtélyes önbizalmat sugároz. Ami a kulcsfontosságú az egészben, az, hogy légy vicces, és próbáld meg minél többször ugratni, illetve kicsit beszólni neki. Hidd el, erre harapni és ugrani fognak a csajok. Íme néhány a kedvencem közül. Hadd kérdezzek valamit. Barátommal éppen beszélgetünk valamiről, és azt hiszem, szükségünk van egy női megközelítésre is. Szerinted a csókolózás az megcsalás? Erre a lány általában azt tudom mondani, hogy igen. Akkor, ha egy férfi megcsókol egy másik nőt, akkor az megcsalásnak számít? Erre azt fogja mondani, hogy igen. És akkor innen tovább mehetsz úgy, hogy ha ugyanezt egy nő teszi, erre már a lányok általában háttal fognak válaszolni, és ha a lány egy másik lánnyal csókolózik, erre pedig valószínűleg is fognak mosolyogni. Nagyon sokszor használtam. Nagyon könnyen szaladhatnak és bekapják a csalit a csajok, úgyhogy bátran menj ki és csináld és teszteld. Gyakorlás, ez a lényeg. Van egy másik, amit sokszor használok, ez a hasonlás megnyitás. Szia, légy szíves! Itt a lényeg, hogy tarts utána egy elég nagy szünetet, a hatás kedvéért, hogy felkeltsd az érdeklődését, és kicsit várakoztasd meg, hogy hadd furdalja csak a kíváncsiság. Utána mehetsz tovább úgy, hogy észrevettelek, amikor besétáltál, és feltelt néhány másodpercbe, amit kitaláltam, hogy olyan kire is hasonlítasz. Erre fogja mondani, hogy kire, és akkor te mondod, hogy szerinted kire. Próbálj meg egy vicceset mondani, akár valamilyen híresség, akár valamilyen híres mesehős. A lényeg az, hogy vicces, próbálj meg lenni, és utána mehetsz tovább, hogy mi járatban van itt, merrefele megy, gyakran jár ide, hova valósít, és egy kis párbeszédet simán ki tudsz alakítani. Most egy vicces megnyitást szeretnék bemutatni, amit nagyon sokszor használtam. 1000 millió fajtája van, de ez az egyik kedvencem. Oda sétálsz egy lányhoz, és azt mondod, szia, mit gondolsz, mennyit nyom egy jeges medve? Mire a lány általában nem tudom, de mondhatod azt, hogy pont eleget ahhoz, hogy megtörje kettőnk között a jeget. Hidd el, ezzel olyan mosolyt tudsz csalni a lány szájára, illetve a arcára, hogy hihetetlen, és ettől kezdve zöld utad lesz a további párbeszéd kialakításában. Végül pedig egy direkt megnyitást szeretnék mutatni, ami azért jó, mert egyből nem kertelsz, nem trükközöl, hanem egyből a lányt utáradod, hogy igenis, te őt most fel akarod szedni. Ezt lehet persze vicces formában is csinálni, például línje 1, fia, tudnál segíteni? Miben? Hát az igazat megvalva, meg akarlak ismerni, csak nem tudom, hogy hogyan. Tudnál ebben nekem segíteni? Ricsi vagyok. Hidd el, ezt nagyon fogják csípni, és ha van egy kis humorérzéke a csajnak, egyből el fog mosolyodni, és innentől kezdve megkérdezheted, hogy fogadjunk, hogy így még senki sem próbálta őt felszedni, stb. Mondd meg, hogy igazából te sem felszedni akarod, csak egy kellemeset beszélgetni, és akár még jó barátok is lehettek. Szóval a lényeg az, hogy kis párbeszéd, 1-2 perc, utána pedig
gyorsan el kell kérni az e-mail címét, vagy telefonszámát, és ennyi. Sokkal hatékonyabb az e-mail címét kérdezel, de erre a technikára majd a következő videómból fogsz tudni tippeket és tanácsokat kapni. Addig is jó gyakorlást, és ne feledd, a lényeg, hogy nem szabad feladni, és kitartás, és minél több lány szólíts meg egy nap. Legyen egy feladat, naponta minimum 10 lány az utcán le fogok ma szólítani. Gyerünk ki a terepre, nyár van, szuper az idő, hajrá, hajrá, és kérem a visszajelzéseket.